Veled egy vagyok, lelkem felragyog, mindenben látom a mozdulatod, ahogy fűvívasz, ahogy fába érsz, végtelen utamon elkísérsz. Veled egy vagyok, lelkem felragyog, mindenben látom a mozdulatod, ahogy fűvívasz, ahogy fába érsz, végtelen utamon elkísérsz. Veled egy vagyok, lelkem felragyog, mindenben látom a mozdulatod, ahogy fűvívasz, ahogy fába érsz, végtelen utamon elkísérsz. És akkor pár szóba tudnátok, szeretettel köszöntök mindenkit, tehát egy csodálatos Avernus Fesztiválon vagyunk, és egy csodálatos gyöngyszemeket, vagy hát igazából olyan fantasztikus embereket mutatnék be, akiket tényleg, tudjátok, én csak olyanokat mutatok be, akiket érdemes. Pár szóba mondanátok, hogy mikor lehet veletek legközelebb találkozni, mert ez annyira különleges, és miért fontos ez a találkozó esetleg. Mire ez az adás kimegy, vagy sokan megnézitek, valószínűleg már az Avernus Fesztiválnak a vége bekövetkezik, de a vibe, a rezgés, az energia az megy tovább, az sosem áll meg, és szerdához 2 hétre kezdődik az Árpád-halmi tábor elvonulás, ahol hasonló dalok is elhangzanak majd minden este, mint az előbb játszottunk. Itt a hangsúly az egy szó, hogy mindenki egy, és ha emlékszünk arra, hogy egyek vagyunk, végtelenek vagyunk, és másokat is segítünk emlékezni, akkor együtt tudunk egy egységet teremteni magunkban, aztán pedig szűkebb, tágabb környezetünkben is. És a Náglelkek zenekar péntek este vár mindenki szeretettel Árpád-halmon, Szemző Gábor csütörtök este fog előadást tartani, és dobolást, tátos dobolást, és szombaton pedig Piti László varázsoljárást tart egész napos felkészítés után. Gyertek, jó lesz! Várunk mindenkit szeretettel! Gyertek! Akkor ha megengeditek, én is mondok pár szót, mert én tudjátok, hogy olyan dolgokat mutatok be, amik tényleg lelki feltöltődést tudnak adni. És én készítettem már egy hölgyel interjút, és mondta, hogy neki teljesen az élete megváltozott, hogy eljött ilyen táborba. Úgyhogy 100 fajta videót lehetne mondani, de én azt tudom mondani, vagy ajánlást, azt tudom mondani, hogy mindenki hallgasson a lelkére, és hogyha úgy érzi, hogy a lelke súgja, hogy eljöjjön erre a táborra, Árpád-halmi táborra, akkor nézze meg, hogy milyen fantasztikus előadások lesznek, előadók, és most a stúdióba már felvettünk egy kis beszélgetést Szemző Gáborral, és dr. Gelléri Julianna, tehát doktornővel, és ők is elmondták, hogy miért nagyon-nagyon fontos az, hogy ilyen emberek jó helyen, jó pillanatban legyenek, és tegyünk együtt, és töltődjünk együtt. Ez a nyár most a feltöltődésről szól, én ajánlom szeretettel, én is végtelenül jól éreztem magam. Úgy tudom, hogy egy csodálatos, nagyon sok jó program lesz, gyertek és nézzétek meg, mert érdemes, jó? Ennyit szerettem volna, sziasztok! És nagyon-nagyon jó volt ez az Avernus Fesztivál, majd beszámolok, de Eco Family Avernus Fesztivál nagyon különleges volt. És hogyha ezt tényleg akarjátok folytatni, ezt a csodát akkor, és ezt a tényleg nyáron feltöltődést, akkor mindenféleképpen gyertek erre a táborra. Jó? Szeretettel ajánlom, tényleg tiszta szívből, sziasztok!